Van már, hol vannak? Mindjárt írok az adminnak. Te nem vagy itt, te Te fogyatékos. nem vagy itt. Vagyok a Istenem. szobába. Nem. Ki vagy fagyva? Akkor... Most írta a Nightstalker, hogy full AP Blitz Alistar. Kajak, de nem vagy itt Blitz, amúgy. a Trash Blitz botlane-ről beszéltetek. Azt írja, Slovje, quit. Itt vagyok. Nem vagy itt. Azt mondja, hogy a csákó egyfő a gecibe. Most komolyan nem vagyok? Nem Vagy vagy itt ott, quit. tényleg nem vagy? Nem vagy itt, relogolja, hogy valamit csinál. Hát de látok. Hát látod, de mi nem látunk. De Kajak tud Geci, írni, Geci, de nem vagy itt. Istenem, akkor... ha itt írogatott, hogy mi van már madarak. Azt adják ők itt. Így se vagy. Geci, azt adjatok már egy kurva Facebookos. Hacker! Hacker! Én adok a handcoldot, Határ Geci. leszünk, valakit hozzatok még. Én itt végül el vagyok. Adok így ezt Facebookon, várja. Azt mondja, ki mondta? Hogy újraindítja a modemet. Közben Ugye, hát tornádódott. Küldtem Facebookon. a büdös hacker. És így mondjam, erre szobassatok már. Tényleg itt beszélgetünk egy fél órája, hogy jöttél. Én azt hittem, hogy Mindenki itt van, az csak úgy csetelünk. Ti mit hoztok, Mi fasz? srácok? Van egy szállító. Adtam ezért félszön, kaptad Béla? Nem tudom ki lehet így jelölni, várjál. Annak itt vagy. Hát kurva nagy bajok lehetnek. Ez így nagyon epic. Így Leo néha megszólal. Na, azt mondta, hogy jó, itt vagy, beléptél, faszal. Na, most már vannak társak is. Ready vagyunk? Pedig bíztam benne, hogy határ leszünk be. Csak a duót lopta volna az XP. De Geci, ezen kiégek. Az komoly. Elsőnek bannolok.